Sziasztok! Ma megnézzük, hogy mit akar a volatilitás. Lesz szó a korlátairól és a lehetőségeiről is. A videó végére fogod látni, hogy a volatilitás ugyan egész jól bemutatja egy adott befektetés kockázatosságát, de közel sem egyenlő magával a kockázattal. Ha megkérdezel hozzáértőket arról, hogy mutassák be a volatilitást, akkor olyasmi válaszokat fogsz kapni, hogy ez nem más, mint a kockázat mutatója, valamint az árfolyam elmozdulás iránya és mértéke. Na, ezzel legyél boldog! Ahhoz, hogy ezt értelmezni tudd, először is nézzük meg, hogy mi a kockázat. Bár a volatilitás témakörében kézenfekvő lenne, hogy azt mondod, hogy a kockázat az árfolyam változás, de mégsem az. Ha megnézed a két hozamgörbét, vagy itt inkább hozam egyenest, akkor láthatod, hogy egyik sem kockázatosabb a másiknál, mivel mind a két esetben fogod tudni pontosan, hogy mennyi pénzed van és mennyi lesz. A kockázat nem más, mint hogy te, mint befektető, veszteséget szenvedsz el. Annak, hogy te veszteséget szenvedj el, jellemzően két oka szokott lenni. Az első, hogy egy ideiglenes árfolyamesés miatt megijedsz és pánikból alacsonyabb áron adsz el, mint ahogy megvetted. A második pedig az, hogy a cég, amelynek a papírait tartod, valamilyen nem kívánt változáson ment keresztül, ami vagy szükségtelenné tette a termékét, vagy ellehetetlenítette a működését. Ezáltal az árfolyama is jelentősen csökkent, vagy éppen az egész megszűnt. Bár nincs garantálva, hogy egy kis kivárás segít akár a veszteség elkerülésében, akár a nyereség elérésében, de mindenképpen jó ötlet, hogy az első esetről van szó. Felmerülhet benned a kérdés, hogy miért alkalmas a volatilitás a kockázat mérésére. Egy adott részvény ára sok mindent tartalmaz. Minden olyat, ami információval befektetők az adott pillanatban rendelkeznek. Nem csak az információt, hanem annak a hiányát is megmutatja. Amikor nagy a volatilitása az adott részvénynek, az nagy bizonytalanságot mutat a befektetők részéről. Ennél fogva nagy rizikót is jelent. Nézzük meg, hogy hogyan tudod mérni az árfolyam elmozdulást. Az egyik mérési lehetőség, hogy az árfolyamot önmagához hasonlítod. Erre alkalmas a szórás, ami az árfolyam átlagos szintjétől való eltérést mutatja. Emellett szokták még a szórás négyzetét, azaz a varianciát is használni. A mérés másik lehetősége, hogy a piachoz viszonyítod. Ekkor azt nézed, hogy amennyiben a piac 1%-ot mozdul, mennyit és milyen irányban változik a befektetésed értéke. A részvényeknél ezt mutatja meg a béta, a kötvényeknél pedig a duráció tesz neked jó szolgálatot. Ahogy a videó elején említettem, vannak korlátai a volatilitásnak. Nézzük meg, hogy milyen hibákba futhatsz bele, hogyha csak ezzel szeretnéd a kockázatot mérni. Az első hiba, hogy realizálod a veszteséget pusztán félelemből. Az emberekben jellemzően működik egy alapösztön, amelyet a kimaradástól való félelemként szoktak emlegetni. Ez bekapcsol, amikor az árfolyamok dinamikusan emelkednek, ugyanis sok befektető attól fél, hogy kimarad a látszólag könnyen elérhető eredményből. Emiatt sokan az árfolyam emelkedés tetején szállnak be, még a tapasztaltabbak közül is. Amikor az árfolyam bármi miatt zuhan, akkor megijednek és a további veszteségtől való félelmükben inkább eladják ezt a befektetést. És pont ez az, ami miatt veszteségük lesz. Ha kivárták volna a visszaemelkedést, akár annyival, hogy nem néznek rá naponta, akkor a pénzüknél maradtak volna. Rövid távú befektetéseknél mindenképpen kifejezi a rizikót a volatilitás, elvégre itt a hozamodra komoly hatással lehet akár a napon belüli elmozdulás is. Hosszú távon, csak erre figyelve viszont, pont hogy arra ösztönöz, hogy mély ponton eladva veszteségeid legyenek. A másik hiba, amit magában rejt, hogy könnyen lehet, hogy túlságosan az adott részvény árára fókuszálsz. Tény is való, hogy egy magasabb volatilitással rendelkező részvény ára könnyebben zuhan mélyebbre, mint ahogy az is, hogy az emberek hajlamosak a veszteségtől való félelmükbe mély ponton eladni. Emiatt a magas volatilitással bíró részvényeknél több befektetőnek lehet nagyobb vesztesége is. Ettől még a részvény ára és a részvény értéke között különbséget kell tenni. Példának vegyünk egy céget, amely amúgy teljesen stabilan működik. A terméke iránt megvan a piaci igény. Ennek a cégnek a részvényei érjenek mondjuk 10 000 forintot. Ha az árfolyam hirtelen leesik 2000 forintra, akkor közel sem igaz, hogy nagyobb a kockázatod. Elvégre ilyenkor a cég nem ment össze az ötödére. A gépei és az eszközei is megmaradtak, mi több, a piacát sem veszítette el. Mivel csak az árfolyama esett, normálisan működik tovább. Azaz, hogyha ilyenkor veszel részvényt, akkor ugyanazt kapod meg, csak jelentős árengedménnyel.
Ezzel eléred, hogy még kevesebb pénzedet kockáztasd. A harmadik hiba, hogy megpróbálod mindenáron a biztonságosnak mondott, alacsony árfolyam mozgással rendelkező eszközök befektetni a pénzedet. Pedig nem mindig rossz a volatilitás. Térjünk egy mondat erejéig vissza a kockázat definíciójához. Ez ugyebár nem más, mint annak a valószínűsége, hogy a befektetőt veszteség éri. Ha megnézed az ábrát, akkor láthatod, hogy a sötétkéknek messze sokkal magasabb a volatilitása, mint a világos kéknek. A világos kékkel jelölt befektetés alacsonyabb volatilitás mellett is garantáltabban termel neked veszteséget. A negyedik, amire ilyenkor mindenképpen figyelj, hogy a volatilitást egy adott időszakra számolják. Ennél fogva kötelező jelleggel visszafelé tekint. Ha fektettél már be bankbetéten kívül bármibe, akkor talán már hallottad, hogy a múltbéli hozamok semmilyen garanciát nem jelentenek a jövőre nézve. Ahhoz, hogy a volatilitást ki tudsz számolni, a már rögzített árfolyamokra van szükséged. Ez pedig azt mutatja meg, hogy a múltban milyen hatások érték a céget. Téged, mint befektetőt viszont ez sokkal kevésbé fog érdekelni, mint az, hogy a jövőben mi várható. Ha a cég életében történt bármi, ami hatással van az életére, ezen keresztül a kockázati szintjére, akkor az csak ugyan megjelenik az árfolyamban, de csak majd egyszer. Zárszóként nézzük meg, hogy hogyan kezeld a nagyobb volatilitással rendelkező eszközöket ahhoz, hogy számodra is kedvező eredményt érj el. Az eddigiekből láthattad, hogy bár a volatilitás nem egyenlő a kockázattal, mégis elég jól kifejezi azt. Épp ezért ahhoz, hogy jó eredményt érhessel, ugyanúgy kell tenned, mint a magas kockázati szintű eszközöknél, azaz diversifikálj, oszd meg a kockázatot. Ez történhet különböző eszközök között, illetve egy adott eszköznél az időszakok között. A különböző eszközöknél az egyik irány magasabb teljesítménye kompenzálja a másik irány gyengébb teljesítményét. Ugyanez igaz akkor, amikor hosszú távra fektetsz be. Ekkor az egyik időszak eredményei kiegyensúlyozzák más időszakok visszaeséseit. Ezeket akár kombinálva is használhatod ahhoz, hogy egy a te számodra is megfelelő kockázati szintű, de még mindig jó hozamkilátással rendelkező befektetésed legyen. Iratkozz fel a csatornára, hogy elsőként kapj el hírt a frissítésekről, és lájkold a videót, hogyha tetszett.